hit me in the eye. Maybe I can see better. I lost the only girl I ever loved. Now I've got to forget her. Sziasztok! A motorkerékpárok láncának tisztítása és kenése a lánc élettartalma szempontjából egy nagyon fontos dolog. Nem is túl bonyolult megcsinálni, viszont elég gyakran kell, és ennek ellenére mégis sokan nem mernek nekiállni, vagy nem tudják, hogy hogy kell. Ezért ebben a videóban részletesen megmutatom, hogy mi kell hozzá, és hogy kell csinálni. Tartsatok velem! Most nézzük először, hogy mi kell hozzá. Hát először is el kell érned, hogy a motor hátsó kereke forogni tudjon. Ehhez előnyös, hogyha van a motorodon középsztender, akkor csak arra felhúzod és kész. A motorok többségén azonban ilyen nincs, úgyhogy ilyenkor célszerű egy motoremelőt használni. Ezt majd közben mutatom, hogy kell. Ezzel fel tudod emelni a hátsó kereket, hogy az szabadon tudjon forogni. Így a lánc is szabadon forog, és szabadon lehet majd tisztítani és kenni. A következő, ami kell hozzá, az egy lánctisztító anyag. Sokan sokféle dolgot ajánlanak, de én az esetek többségében azt szoktam mondani, hogy mindenre használjuk azt, ami arra való, úgyhogy én most nem megyek bele, hogy jó-e rá a petróleum, vagy jó-e rá a higító, vagy jó-e rá bármi más, hanem én azt javaslom, hogy nem olyan nagy tétel, vegyél egy olyan sprét, ami kifejezetten lánctisztításra való. Majd ezt is elmondom, hogy miért ajánlom ezt. Aztán a tisztításhoz még kell, hogy a kezed ne legyen csupa olaj, egy jó kis gumikesztyű meg kell, valami rongy, erre papírtörlő is jó lehet, de én azt mondom, hogy ha vannak otthon elhasznált ruhák, akkor azokat törlőrongyként nyugodtan elhasználhatod, és azzal sokkal kevésbé szennyezed a környezetet. Ezen kívül érdemes a lánctisztításhoz kefét használni. Ez, ami a kezemben van, ez kifejezetten egy lánctisztításra való. Én ezt pár száz forintért vettem az AliExpressen, de egyébként ugyanezt a kefét pár ezer forintért magyarországi boltokban is meg lehet kapni, hát mindenki eldöntheti, hogy hol akarja megvenni, de egyébként erre a célra egy egyszerű elhasznált fogkefe is megfelelő. És a végül a lánc kenéséhez pedig kenőanyag is szükséges. Itt megint csak azt mondom, hogy használjunk rá azt, ami arra való, kifejezetten a lánckenésre ajánlott sprét. Első körben érdemes megnézni, hogy van-e valami, ami útban van. Általában a lánckenéshez nem kell semmit leszedni, hiszen ahhoz elég egy 5 centis láncszakasz, ahol hozzáférünk, de a lánctisztítás az már egy más sztori. Ott jobb, ha nagyobb helyen hozzáférünk a lánchoz, ezért ennek fényében ezt a hátsó lábtartó konzolt, és innen ezt a karbonburkolatot én most lebontottam, és így egy sokkal hosszabb szakaszon fogunk tudni hozzáférni a lánchoz. Nyilván, hogy mit kell leszedni, vagy hogy le kell-e bármit, azt a saját motorod megnézésével tudod megítélni. A következő dolog, amit már mondtam, hogy hát a hátsó keréknek forognia kell, ahhoz, hogy a láncot is tudjuk forgatni, és így át tudjuk tisztítani. Ehhez, hogyha nincs középsztender a motorodon, akkor egy ilyen hátsó kerékemelőt kell használni. A motorok többségének hagyományos kétoldalú lengőkarja van, ahhoz ilyen kétoldalú emelőt lehet használni. Az én motoromnak egyoldalú a hátsó lengőkarja, ahhoz ilyen egyoldalú emelőt lehet használni. Ennek itt a közepe, ez a tengely, ez pont illik ide a hátsó keréknek a lyukas tengelyébe, és ráadásul ez itt két oldalt csapágyazott, ezért így könnyen tud forogni. Úgyhogy most föl is pattintjuk rá a motort. Dirty dog, he took her. My neighbor said he'd do unto others
Ez a plac, amit direkt ezért csináltam, hogy itt az udvarban legyen egy olyan hely, ahol meg tudom ezt csinálni a motorral, egy picit lejt hátrafelé, ezért én a biztonság kedvéért raktam egy téglát az első kerék alá, így nem tud véletlenül sem elmozdulni a motor, hiszen azért ennek is itt kerekei vannak, és akkor most jön, hogy előkészülünk a tisztításhoz. Mivel ez egy elég mocskos művelet, és itt ilyen olajtrutymóval szennyezett dolog fog mindenfelé folyni, ezért érdemes vagy tálcákat, vagy kartonpapírokat rakni alá, meg ide a felni, a kerék és a lánc közé is, mert igazából az sem nagyon előnyös, hogyha a gumira ráfolyik az oldószer, illetve az olaj. Én azt ajánlom, hogy használjunk kifejezetten lánctisztításra alkalmas cuccot. Ezek közül a legegyszerűbb a spray, ez éppen egy A9 márkájú, valami német webshopból rendeltem. Tulajdonképpen szerintem a márka teljesen mindegy is. A lényeg az, hogy mindenképpen olyan szert használjunk, ami nem károsítja a modern láncoknak a láncszemei belsejében lévő gumigyűrűket. Ugyanis a modern láncok belsejében minden láncszemben két oldalt van egy-egy gumitömítő gyűrű, ami egyrészt megakadályozza, hogy a lánc belsejébe bejusson a szennyeződés, másrészt azt is megakadályozza, hogy ide a láncszem belsejébe betöltött kenőanyag kijöjjön onnan. Itt látszik, hogy itt a két láncszem között van egy ilyen 1 mm-nél kisebb rés, és ott van bent egy gumigyűrű, amely ugye van ez a görgő, és ennek a görgőnek itt van keresztül egy tengelye, és itt a görgő és a görgő tengelye között belül kenőanyag van gyárilag betéve, és ez a gumigyűrű, ez itt mind a két oldalon van, minden láncszemnél, az megakadályozza, hogy ez a kenőanyag kijöjjön. Tehát ezért fontos, hogy ezeknek a gumigyűrűknek az állapotát megőrizzük, és olyan anyagot használjunk, ami ezeket nem károsítja. Vannak olyan oldószerek, például egy sima féktisztító spré, ami nem igazán tesz jót a guminak, ezért ezekkel nem érdemes láncot tisztítani, és alapvetően más nem erre való dolgokkal is szerintem pont ezért nem érdemes kísérletezni, ha egyszer van direkt lánctisztításra való cucc. Attól függ, hogy mennyire koszos a lánc, lehet, hogy elég csak befújni, és akkor a szer leoldja a szennyeződést, és az lecsöpög. Hogyha koszosabb, az enyém már elég régen volt tisztítva, akkor miután befújtuk az egész láncot a tisztítószerrel, utána érdemes rámenni a kefével is. Mindehez, ahogy az elején mondtam, érdemes kesztyűt használni, hiszen az ember kezének sem igazán tesznek jót ezek a vegyszerek. Némi sikálás után, hát nyilván tökéletes eredményt nem lehet várni egy ilyen tisztítástól, de szerintem elég jó lett. A végén még egy rongyal át is töröltem, egészen tiszta, viszont nyilván így nem maradhat, hiszen kenetlenül a lánc erősebben kopna, úgyhogy egy kenőanyagot kell rájuttatnunk. Na de miért és hogyan? Ez itt a kérdés. Hát először nézzük azt, hogy miért. Ugye igazából, ahogy az elején is mondtam, mindenre azt, ami arra való. Sok olyasmi ötlet terjed a neten, hogy például 80V90-es hajtóműolajjal is lehet láncot kenni, vagy különböző egyéb nem erre való sprékkel is lehet láncot kenni. Lehet, én nem állítom, hogy nem, de végül is minek kísérleteznénk, hogyha a kenőanyaggyártók kifejezetten erre a célra csinálnak anyagokat. Én nem hiszem, hogy annál jobbat ki tudnál találni. Na jó, de milyen fajtát? Ugyanis ezekből a sprékből is tulajdonképpen két különböző fajta van. Az egyik a hagyományos, régebbi fajta lánckenő sprékben ilyen olajszerű
folyékony olaj állagú dolog van, nyilvánvalóan valamilyen olajról is van valóban szó. A modernebbek, ez a kettő is olyan, ezek pedig szilárd anyagokat is tartalmaznak, jellemzően nagyon apró mikroszkopikus méretű teflon szemcséket, meg még egyéb adalékanyagokat. Ezek kifújva ilyen fehéres, krémes állagú dolgok. Ezeknek több előnyük is van, én ezért már régóta ezeket a fajta szilárd összetevőket is tartalmazó kenőanyagokat, lánckenőket használom. Egyrészt ezek a benne lévő mikroszkopikus szilárdanyag szemcsék is segítenek távolságot tartani ugye a lánc görgői, illetve a lánckeréknek a fogai között, tehát nem tud a fém a fémmel érintkezni. Másrészt ezek már olyan modern alapanyagokat tartalmaznak, amik abban is segítenek, hogy sokkal kevésbé menet közben, ugye ahogy gyorsan forog a lánckerék, rajta gyorsan gördül keresztül a lánc, ne fröcsögjön le róla az anyag, és olyan adalékanyagokat is tartalmaznak, amelyek ahhoz segítik hozzá, vagy azt segítik elő, hogy minél kevésbé tapadjon bele a por, hiszen ugye az sem előnyös, mert a kenőanyagban ragadt por egyfajta dörzsanyagként koptathatja a láncot, illetve a lánckereket. Szóval én azt gondolom, hogy ezek a modernebb szilárd összetevőket is tartalmazó lánckenő sprék a legjobbak. Szerintem a márka az tulajdonképpen mindegy. Én ezt a Fuchst azért vettem, mert utána olvastam, és ezt jónak találtam a leírások alapján. Ez az ELF, ez pedig egy 4 literes motorolajhoz volt ajándékba, és tulajdonképpen mind a kettőt használtam már, és nagyjából hasonló az állaguk is, meg a kenőképességük. Én mind a kettővel teljesen meg vagyok elégedve, de szerintem, hogyha bármelyik neves kenőanyaggyártónak a termékei közül választasz, akkor nagyon nem lehet mellé nyúlni, ezek nyilván mindegyik megfelelő minőségű. És ugye a láncnak a lánckerékkel a belső fele érintkezik, az igaz, hogy ezek a görgők pont azért az a neve, hogy görgő, mert el tud fordulni, tehát így tud körbeforogni. De tulajdonképpen az a legcélszerűbb, ha ilyenkor ide a lánc belső felére végigfújjuk a kenőanyaggal, nem kell túl sok. Ezeknek a spréknek, amit most is használtunk, a használati útmutatója azt tanácsolja, hogy miután ráfújtad a láncra, legalább fél órát kell várni, és utána szabad elindulni a motorral, de még jobb, hogyha egy egész éjszakán keresztül hagyod állni, és így az összes oldószer ki tud belőle párologni, és a legkevésbé fog lefröcsögni a láncról, a legjobban tudja kifejteni a hatását. A lényeg, hogy ide a görgőkre középen jusson bőven a spréből, és ide az oldalsó láncszemek közé, ahol a gumigyűrűk vannak, oda is jusson valamennyi kenőanyag, hiszen ezeknek a gumigyűrűknek a külső kenése is fontos. A maradékot pedig egy ronggyal vissza lehet törölni, hogy oda, itt például a lánc felső felületén, a lánc szemek felső felületén, meg itt a lánc oldalsó felületén sem szükséges, hogy legyen kenőanyag, az is csak a port gyűjteni, azt szépen egy ronggyal le lehet törölni. A motorkerekét mindig kézzel szabad csak forgatni a tisztítás és a kenés közben is. Soha ne csináld azt, hogy elindítod a motort, berakod egyesbe és alapjáraton forgattatod a kereket. Nem egy ember veszítette már el így az ujjait. A lánc tisztítás nyilván attól függ, hogy milyen körülmények között használod a motort, de viszonylag ritkán szükséges. Hogyha csak aszfalton közlekedsz, akkor akár évente egyszer elég lehet. Nyilván, hogyha terepen is használod a motort, akkor jobban porosodik a lánc, akkor gyakrabban szükséges lehet. A kenés az viszont már egy más tészta. Ott, hogyha aszfalton mész, csak akkor is ilyen 5-800 km közötti
Hogyha csak aszfalton mész, akkor is ilyen 5-800 kilométerenként mindenképp érdemes egyszer fújni a láncra egy vékony réteget. Természetesen itt is igaz, hogyha terepen, poros körülmények között is használod a motort, akkor ennél jóval gyakrabban szükséges lehet. És ami még nagyon fontos, hogyha víz éri a láncot, tehát lemosod a motort, vagy esőbe motorozol, akkor azután mindenképp érdemes a láncra kenőanyagot fújni. Tulajdonképpen ez a történet ennyi. Remélem, hogy tudtam hasznosat mondani és mutatni ebben a videóban is. Tudjátok, hogy ha igen, akkor kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Nekem meg még annyi a dolgom, hogy a leszerelt cuccokat visszarakjam és elpakoljak. Sziasztok! My heart is still